Leveles tésztából rengeteg finomságot lehet készíteni, és bár a boltban kapható tészták is jók, de azért a házi készítésű leveles tészta sokkal jobb. Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma nézői kérésre a leveles tészta készítést fogom bemutatni nektek. 250 g lisztet egy kis kanálnyi sóval átszitálunk, majd az egészet berakjuk a hűtőbe 15-20 percre. Ha letelt az idő, akkor hozzáadunk 250 g kockára vágott hideg margarint, és villával elkeverjük. A vaj természetesen jobb választás, de a mai árakat tekintve a margarin gazdaságosabb. Hozzáöntünk másfél deciliter jéghideg vizet, és a villával kissé összedolgozzuk. Nem kell, hogy összetörjük a margarint a villával, a nyújtás-hajtogatás közben úgyis szépen eldolgozzuk majd. Enyhén lisztezett deszkára borítjuk a kérdéses állagú tésztakezdeményünket, és gyors mozdulatokkal kissé összedolgozzuk. Ügyeljünk arra, hogy gyorsan dolgozzunk, mert a kezünk melegétől nagyon gyorsan elkezd majd olvadni a margarin. Formázzunk belőle gombócot, ami, mint látszik is, azért az elején még egészen ragadós. Fóliába csomagoljuk és 15 percre hűtőbe tesszük. A hűtés után enyhén lisztezett deszkán kinyújtjuk a tésztát nagyjából fél centiméterre, majd hajtogatjuk. Itt még látszanak a margarindarabok, de ne aggódjatok, mert a nyújtások és hajtogatások alkalmával ezeket majd szépen el fogjuk dolgozni. A hajtogatásnál a tészta felső egyharmadát lehajtjuk középre, lesöpörjük róla a felesleges lisztet, majd az alsó egyharmadát felfelé fogjuk hajtani.
Újra lesöpörjük a tésztát, majd a tészta jobb oldalát hajtjuk középre, végül pedig a balt, de minden hajtásnál figyeljetek arra, hogy söpörjétek le a lisztet. Újra befóliázzuk és visszatesszük a hűtőbe 15 percre. A második felvonásban ugyanazt fogjuk csinálni, mint legelőször. Lisztezett felületre tesszük a tésztát, kissé belisztezzük, majd lenyomkodjuk, hogy egyenletesen tudjuk majd nyújtani, és nagyjából fél centiméterre nyújtjuk, miközben megpróbáljuk nagyjából négyzet alakban tartani a tésztát. A korábban látott módon hajtogatjuk, ügyelve, hogy mindig megszabaduljunk a felesleges liszttől, aztán újra fóliába csomagoljuk, és mehet a hűtőbe újabb 15 percre. Ezt a folyamatot addig ismételjük, még szép, sima és egyenletes lesz a tésztánk. Nekem ehhez további 3 hajtogatásra és pihentetésre volt szükségem. Az utolsó nyújtásnál és hajtogatásnál látszik, hogy milyen szépen sikerült eldolgozni a margarint, egységes a kinézete, és már sokkal jobban dolgozható, mint az elején. Még egyszer utoljára hajtogatjuk, aztán fóliába csomagoljuk, és 1 órára, vagy akár egy egész éjszakára hűtőben tároljuk, és utána már használhatjuk is, hogy valami finomságot süssünk belőle. Az így kapott tészta súlya 561 g lett. Ha tetszett a recept és szeretnétek megtudni, hogy én miket készítettem a házi leveles tésztából, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, és persze mindenképp készítsétek el ti is. Jó sütést, jó étvágyat és további szép napot kívánunk!